Na szevasztok srácok és lányok, ebben a mai videóban Block Dash and the Seven-tel fogok játszani. Norbi nincs itt, mert most nem tud jönni játszani. Ja. Levente 378 csatornát csekkoljátok le. Azon is izgalmasabbnál izgalmasabb tartalmak lesznek. És közben elindul. Ugye mi lehúzott a ping majdnem, és a Profik Tryhard nével vagyok, és lehúzott a ping. Ez van. Itt is lennénk a második körbe. Espézzünk ki valakit, és a magyarokat azt nem bántom. Ja, és lesz nekem is egy tímem, az az ANT. Hasonlít az AVT-re, de ne foglalkozzatok vele. Azt mondja, gót egy előbb. Ez nem igaz. Na, akkor valakit ki kéne már espézni. Duplek azt mondja. Igen. Mi? Hát az így hekkel. Késik, de nem tudom miért. Na. Nem fog menni, mert nem is ugrik a karakter. Jó. Jó. Bent is vagyunk a középdöntőbe. Na itt is lennénk a középdöntőbe. Valakit ki kéne már most meg tényleg espézni. Sikeres is legyen. Oda kirepül vele, oda lefele. Vagy oda lefele, vagy oda lefele. Szóval most van a videóban nem megy. Például ez nem úgy volt jó, de rossz sem úgy igazából. Bevallom az őszintén. Na, ez azért nem semmi, de azért jó, koncentrált még kéne. Nézem. Hogy csúszik a tanultál? Úgy értem volna ki. Itt tudom a taktikát. Jó. Bent vagyunk a döntőbe. Itt is lennénk a döntőbe, ezzel egy beálltam egy bagolást. Bocsánat, nem látjátok. Véletlen szoktam. Ja. Mert ugye ez az tényleg, hogy erre úgy volt, nem láttam. Lehet, hogy hülyeséget mondok, de ez van. Nincs. Ez itt már keresünk. Ja. Amikor elszítszik a karakterrel, amikor nem megteszem. Jó. Már ezt meg kell nyerni. Végén, akivel maradok, azt nem bántom, azzal végezek egy kicsit. Ha úgy van, akkor ja. Ha rájövök, akkor. Itt senki nem esett kijövedjen, de nem kijövedjen. Jó, hát nem tettek is. Hát mi másra menjünk el. Megülünk így is, jó? Így is például. Amúgy itt is kéne tanult. Direkt volt, labdázunk. Jó. Ketten vannak rajtam.
Nem, hát. Ez a banán szerintem kapcsolat az előtt. Oké. Nem baj. Ha összefutottam veletek, írjátok meg kommentbe. Ha ők is bántanak, akkor én is fogom őket. És lefog a blokk. Ezt nem hiszem el. Itt is lennénk a következő körbe. Én be fogok maradni. Terveztem, vagy nem terveztem semmit igazából, hogy minden nap egy videómmal ezt most gondoltam ki ezen a csatornán. A saját csatornámon. Az lehet. A csatornámon. Nem, hogy minden nap lesznek már. Hónapban, hogy is hónap, és mondtam, nem volt nem látok. Szóval ezért azt nem látta senki. Halli Csabi. Akkor egy békén hagyjuk. Meleg pite volt. Na, nem működik a rugán. Ilyen lenni. Tényleg ki kéne valamit is spézni. SP hiányom van. Tovább jutunk a középdöntőbe. Itt is lennénk. Szóval itt is lennénk a középdöntőbe. És bam! Ez mi? Ezt se látta senki úgy, mint az előző előtti kört, azt hiszem. Még feledékeny vagyok. Ez nem volt jó. Szemelgethetem meg. Valakit ki kell boxoljak. SP hiányom van. És babás. Kill me, igen. Mi? Azt mondta kill me. Azt mondta, hogy ilyenek meg téged. Hát akkor mi nem engedett meg. Na. SP. Bocsánat, hogy morézok. Jó. Bent is vagyunk a döntőbe. Nem indítok le a felvételt. Ez a baj. Hát akkor megyünk egy és talán addig megyünk, ameddig meg nem. Legalábbis én, ameddig meg nem nyerem a menetet. Vagy a kört. Látok skint, ha kell. Itt is vagyunk a körbe. Na. Azt nem értem, hogy miért mindenki egy helyben. Hogy ki tudjam ezt spézni? Nem értem. Nem nyomom be a boxot, akkor irányítom. És kívül. Én nem tudok csinálni. Nyomom a boxot. Nem tudom. Legalábbis benn vagyunk a középdöntőbe. Remélem döntőbe is bejutok. Itt is lennék, majdnem egy kiespéztem egy botot. Nem tudom, hogy ez bot-e vagy nem. De ez a drop. Nem bot. Azt hiszem az a róka volt. Ez.
látta senki. Nem, senki sem. Itt is vagyunk. Mindjárt. Go. Jó, abba. Na, itt ezt kéne. Az hogy nem? Jó. Itt a 10, nem tudom hány között, 14 nem tudom, mit csinálok. PvP okos, ugye? Nem PvP okos, ugye? Akkor szegény. Ja, bocsi. Tin. Volt teamelt velem, azt hiszem. Lehet, hogy velem, lehet, hogy nem. De véletlen leboxoltam. Úgyis kiesett, úgyhogy tök mindegy. Na, én megvárom ezt a már csak 5 másodpercet. Ennyi se. Akkor itt vagyunk a következő Oké. Úgy, de szerencséd van, hogy nem maradtál ott. Mit mosolyogsz? Daniel. Kiesett úgy, hogy tök mindegy. Hogy magyar-e vagy nem. Ugye a magyarokat békén hagyom. Itt is vagyunk. Most kapcsoltam a felvételt. Már rég megy amúgy a kör. És a döntő nem tudom miért nem ütem meg. Na most. Mi? Hogy nem repül el? Nem tudom mi. Menjünk át. Jó. Majd V20-nál találkozunk. Azt mondtam, V20-nál találkozunk, de csak V18-ig jutottam el. Megkiestek az emberek. Köszönöm Stumble a koronát. És ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Sziasztok!